Ma március 1 van, és pont ma ment ki egy vásárlós videó a csatornámra, és ma már megint boltban voltam. Általában most már összeválogatok egy hétre valót, és úgy látjátok. A mai vásárlásom, mert hogy több is lesz, ahogy szoktam, a CBA-ban volt, délután van, gyerekekkel voltam suli után, úgyhogy picit olyanokat is vettünk, amit én amúgy nem vettem volna, na mindegy. Tudjátok, ilyen a gyerekkel való vásárlás, és az összeget mindjárt mondom. Az összeg pedig 6312 forint. Mi fér bele be a 6310 forintba? Nem sok minden lesz már itt, az igazság, mert mentünk még tankolni, és stb. Úgyhogy a gyerekek már az úton megettek egy-egy ilyen csoki tallért, tudjátok, amilyen pénzérmés, 100 forint volt darabjuk, szóval azt nem látjátok. Illetve ebben a vásárlásban volt még egy alsó nemű Vivikének, egy bugyi, azt kivettem innen, azt se látjátok, de hogy az is itt van egyébként, csak nem akarom mutatni. Ezen kívül, amit vettem, egy nagy csitoszt, sajtost, ezt ők választották, 460 forintba került. Kettő ilyen zabszeletet, volt már a zabrudi is amúgykor, az most 170 forint, úgyhogy vettem két ilyen zabszeletet, Cornex is, és 140 forint darabja, az egyik epres, a másik kókuszos. Vettem egy búzakenyeret magamnak, ez ilyen szezámmagos, fél kilós, megy a fagyasztóba apránként, 520 forintba került, illetve vettem félbarna kenyeret, aminek 800 forint volt kilója, és két ilyen fél kilót vettem. Vettem egy kukit, ez 100 forintba került, baromfi szelet 150 grammos, tehát 15 deka 320 forint, és megláttam ezt a tepertős zsírt, ami le volt akciózva 250 forintra. Én nagyon szeretem a tepertőt, meg a zsírt is. Tudom, nem fér bele ebbe az új étrendbe, de néha lehet, hogy majd pirítósra rákenem, pirítós roskenyérre. Úgyhogy remélem, hogy fincsi lesz, de ha én nem, akkor párom biztos, hogy ő is megkóstolja. Ugye volt egy bugyogó, ami nincs itt, 2,90 ér, királysonka, ó, ez jó drága volt, 5,50, hát 350 volt kiírva, na mindegy, vagy elolvastam megint a sort, nem azt a sort néztem, 550 forint 10 deka, mindenmentes, okés, de lényegtelen, Milka Oreo 449 forint, hagymás tejfölös CBS chips, ez 400 forintba került, Salvita 379 forint, Signal fogkrém 439 forint volt, ez a fehérítős fogkrém, ez Marcinak, Vadenekum, Vivikének, Epres, ez 690 forint, és volt még ebből a rágóból három darab, most már csak kettő van, Marci megevett egyet, zombi rágó, ezeknek darabja 69 forint volt, úgyhogy ennyi volt a mai kis bevásárlásom. Jó reggelt, sziasztok! Március 2 van, csütörtök, reggel 8 óra 45 perc, indulok be Debrecenbe, méghozzá az Aldiba, és valószínűleg visszafele benézek a Turiba is. Úgyhogy ez egy újabb vásárlós rész lesz itt ebbe a mini bevásárlósban. Na, sziasztok! Itthon vagyok, voltam az Aldiba, a Turiba is elmentem és be volt zárva, valószínűleg becsődölt, mert már rég nyitva kellett volna lenni, úgyhogy ennyit erről. Akkor nézzük meg, hogy mit sikerült venni az Aldiba. Ennyi a mai vásárlás, amit itt láttok. Tippeljétek meg, vajon mennyibe került, és aztán kezdjük ezt a videót. Zöldséget, csak ezt a leves zöldséget vettem, mert van itthon, meg gyümölcs is, dugi. Úgyhogy tippeljétek meg, hogy ez vajon mennyibe kerülhetett. Doppergés, azt tippelt jól, aki 13 ezer forintot tippelt. Ez, hogy sok vagy kevés, szerintem sok, mert sok minden nincs benne, viszont nagyobb tételek vannak, tehát nem pár száz forintosak, úgyhogy nézzük is meg. Legelőször is blokk szerint fogunk haladni, vettem egy zöldséglevest, le volt akciózva, féláron 385 forint, ez egy paradicsomleves, nem ettem még ilyet, úgyhogy holnap ez lesz az ebéd egy része.
Vettem 2 kiflit a gyerekeknek, 65 forint volt darabjuk, 2 darab fánk, 180 forint volt darabjuk. Levesz zöldség, ezt benéztem, mert ki volt írva, hogy 500 forint, de valószínű nem ez volt az, hanem a csúnyábbak, úgyhogy ez 750 forint volt, hétvégén vagy gulyásleves lesz, vagy húsleves. És kifogytam a tejfölből, nagyon kevés van itthon, vödrös tejföl 850 g-os 1050 forint, illetve a naturjoghurt 850 g-os 750 forint. Magamnak egy rágót 245 forint, jött haza egy olcsó margarin, ez mindig le van akciózva mostanában, 350 forint. Olcsóbb tej, ez a tej volt, ami azt hiszem, hogy laktózmentes, igen. 2,8-as 1 liter 330 forint, jött még haza 4 túrórudi, ezeknek darabja 100 forint volt. Képzeljétek el, az Aldi tegnaptól csökkentette a sajtnak az árait 20%-kal, természetesen az olcsóbbakból már egy darab sem volt, de szerintem ez így sem volt drága, a magyar tarapista sajt 700 g-os 2700 forint, úgyhogy hoztam egy ilyet, illetve hát egy tusfürdőt, mert már nem akartam átmenni a Rossmannba, úgyhogy ez 500 forint volt, ilyen kamillás illatú. Akciós volt a szőlőlé is, 230 forint, mondom, veszek, már olyan régen ittunk ilyen kis rostost, vagyis a gyerekek. Csirkemelsonka, 10 deka, 370 forint. Tátra szelet, ez a szalámi, 300 forint, 10 deka, ez is akciós volt. Füstöltke, azaz a vízli, 140 g-os 330 forint, kokárdás krémfehér sajtot, ami hasonlít egy picit azért a fetára, és jóval olcsóbb 500 forint. A macskáknak jött haza egy 12 darabos zacskós, 1600 forint volt. Hoztam még nekik egy szárazt, 750 g-os 1100 forintért, és egy piroska szörpöt 700 ml-es erdély gyümölcsös 770 forintért. Most megmutatom nektek a hűtőt, most azért van benne bőven minden. Itt van még a rengeteg gyümölcs, macskák összeverekednek, itt vannak a zöldségek is. A mai kis vásárlás ennyi volt, ha még lesz valami, hozzárakom a videóhoz, és most berakom nektek a blokkot. Sziasztok! Ma március... Hello, sziasztok! Ma március 7-e van. Milyen nap is? Harmadjára. Sziasztok! Ma március 7-e van, szerda, mindjárt 11 óra, egy kicsit későn indulok el az Aldiba, illetve a zöldségesbe. Az Aldira max 15 ezer forintot szánok, egy ilyen heti bevásárlás. Csütörtökön voltam ugye utoljára, és elfogyott szinte minden, illetve hétvégére főznivalót akarok venni, és átmegyek még a zöldségesbe is, ami mellette van. Hát ezzel a résszel fogom zárni ezt a vásárlós videót, mert akkor így egy hetet szedtem egy csokorba. Ezt még elmondom, ebben a percben jött az e-mail a doktor úrtól. Negatív lett a rákszűrésem. Nagyon boldog vagyok, tudom, hogy sokan írtatok meg, drukkoltatok. Ebbe a videóba akkor most így frissen egy percet tudtam meg, úgyhogy összeszedem magam és irány az Aldi. Annyira örülök neki amúgy, de tényleg ne tudjátok, hogy milyen kő esett le a szívemről. Na, jó, hogy kifestettem magam. Na, itt vagyok az Aldinál, végeztem, 11.50 van. Nagyon jó áron vettem zöldségeket a zöldségesnél, és itt is szerintem jól vásároltam, úgyhogy mindjárt mutatom is nektek. Na, itthon is vagyok a mai vásárlással, szokásos kvíz, tippeljétek meg, hogy ami itt van az asztalon nagyjából mennyibe kerülhetett. Két helyen jártam, zöldséges és Aldi, és ha megtippeltétek, akkor jövök a válasszal. Nos, aki 23 ezer forintot tippelt, az tippelt jól. Ez a két boltozás volt 23.335 forint, de vegyük akkor 23 ezer forintnak. És akkor szerintem kezdjük is előbb a zöldségessel. Amit itt láttok, a zöldséges, tehát eddig így a hagymával bezárólag, ez 5000 forint volt kereken. Szerintem nagyon jó ár érte, de döntsétek el ti is. Nekem megérte, úgyhogy mutatom, hogy mik is kerültek ebbe a kis
kosárba, mert egy ilyen kis fonott kosárra mentem a zöldségesbe. Narancs, nem tudom mennyi volt kilója, de Marci kedvenc, úgyhogy úgy voltam vele, hogy veszek. De ez a kis narancs 1000 forint volt, hát nem tudom, hogy mennyi, másfél kiló biztos van, de lehet, hogy még több is, nem akarok hülyeséget mondani. Kígyóborka darabra volt, 400 forint volt, úgyhogy vettem kettőt. Kápia paprika, ez a kettő kápia paprika volt 250 forint, 130 forintra jött ki kb. Egy darab. Hagyma, az nem tudom, hogy mennyibe került, de vettem négyet, illetve négy darab répa. A retek az így volt egybe 250 forint, nem tudom, hogy átadja a kamera, de jó nagy retkek, egy kisebb van rajta. Akkor vettem egy petrezselymet, hát az azért bőven van rajta. 250 forint volt ez az egy csokor, 200 forint volt az új hagyma, és 200 forint volt darabja is a karalábénak. A salátának 350 forint volt, egy fej saláta. A karfiol az 650 volt kilója, és ez van egy kiló is, úgyhogy ez egy picit drágább volt, de szerintem nem vészes, és vettem epret is. Úgy kértem, hogy 1000 forintba legyen az eper, úgyhogy amúgy azt hiszem 2000 forint volt kilója, és akkor ilyen gyönyörű epreket vettem. Úgyhogy szerintem a zöldséges 5000 forint volt. Ha ezt az Aldiba vettem volna meg, lehet, hogy 10000 is lett volna. Már csak az uborkát nézzük, 600 forint körül van egy uborka ott, meg a karalábé is, úgyhogy... Na, fejezzétek be! Szóval szerintem jól vásároltam. És akkor áttérünk az Aldira, ez pedig itt 18000 forint, és blokk szerint fogunk szerintem haladni. Szóval, itt is mindent megvettem, amit akartam, és a múltkor vettem ugye sajtót, tejfölt, tehát azok még vannak itthon, tényleg azokat vettem, ami nincs itthon, és szükséges erre a pár napra nekünk. Vettem a gyerekeknek 3 kiflit, 65 forint volt darabjuk, hotdognak, de hát nézzétek meg, szóval ezek bőven hatalmas kiflik, majdnem akkora, mint a kenyér. Marci kapott 2 fánkot, most jöttem rá, hogy nem blokk szerint haladok, úgyhogy megyünk vissza a blokkhoz. A fánkok 180 forintok voltak, aztán ami nincs itt még, az 2 májas kocka, mert hogy az volt a mostani ebédem, 160 forint volt egy darab, és őszintén szólva megettem, mert éhes is voltam, nem is volt kajám, és hát most egy kis csalás volt, ugyanis a jó hír hallatán úgy döntöttem, hogy megérdemlem, hogy egyek valami fincsit, és 300 forintból meg volt az ebédem, úgyhogy az már nincs itt. Vettem egy almalevet, ez 300 forint volt, vettem egy görög joghurtot, sokan ajánlottátok, hogy a zabot próbáljam ki ezzel, úgyhogy ezt vettem, ez 400 grammos és 450 forintba kerül, és akkor visszakanyarodunk a tószkenyérhez. Fél kilós volt 350 forint, és igen, a tejet a sajnos benéztem, mert megint másik sort olvastam, 300 valamennyi volt kiírva, de ez 440 forint volt. Na mindegy, ez van. Na magamnak egy ilyen sárgarépás fit kenyeret vettem, fél kiló 600 forint. Elvileg répa van benne, elmentes sárgarépás kenyér belesütve. Hát, hogy milyen lesz, nem tudom. Mostanában nem eszek olyan sok kenyeret, úgyhogy rakom be a fagyasztóba. Kaptak egy zacsist, az 12 darabos 1600 forint, ez a szokásos, amit szoktunk venni. Aztán vettem egy vegyes vágottat, savanyúságot, ez 470 forint volt, itt van. Spárom szereti nagyon az ilyen vegyes vágottakat. Rajta csücsül egy passzírozott paradicsom, fél kiló, és 350 forint. A gyerekeknek vettem tejszeletet, csak ilyen dobozos volt. 6 darab 780 forintba kerül, és túró rudi, az nagyon drága volt, de aztán találtam egy ilyen akciósat. Hát ez a legolcsóbb, kockás túró rudi, 6 darab van benne, és 1000 forint helyett 695 forint volt. Szóval ez egy ilyen piros címkés volt. Vettem még egy oliva bogyót, 185 grammos, 250 forintért, és magamnak vettem egy diák csemegét, ezt nagyon szeretem, ez nekem ilyen kis nasinak van igazából, 100 gramm és 300 forintba kerül. Páromnak vettem 2 ilyen Berg König sört, ezeknek 210 forint volt darabjuk,
Vettem egy kukászsákot, mert igaz, hogy a napokban vettem a kóba, de nem jó méretű, tehát nem jó a kukánkba. Úgyhogy 60 literes, és ez nem volt olcsó, 500 forint volt. Aztán vettem egy sovány tehén túrót, ezt is így kifejezetten magamnak vettem, mert már nagyon régen ettem túrót. 570 forint volt ez a negyed kiló. És egy kis húsit vettem, csirkemell filé, hát ez így egybe volt, 1500 kilója, ez az én kis csirkemellem pedig majdnem másfél kiló is, 2211 forintba került. Aztán vettem a gyerekeknek egy ilyen pici hagymás chipset, ilyen pálcikaszerű, ez akciós volt, amúgy nagyon kis pici, 125 grammos, és 380 forintba került, valamint akciós volt a hurka, a véres, illetve a májas. Májasból nem volt, úgyhogy vettem a vérest. Ezt szerintem pénteken meg is fogom csinálni, mert párom itthon ebédel, és ez volt 500 forint. Vettem még egy konzerv sűrített paradicsomot, ami 270 forint volt, illetve egy fültisztító pálcikát 450 forintért, és le voltak akciózva ezek a zabszeletek, én a napokban vettem ugye a CBA-ban, nagyon is ízlett, de viszont ott drágább volt, 120 forintok voltak, úgyhogy vettem többfélét is magamnak, karamellás mandulás zabszelet, áfonyásmálnás, almás és csokoládés mogyorós. A Kinder Bueno is akciós volt, úgyhogy a gyerekeknek vettem egy-egy Kinder Bueno-t, ezek 200 forint volt darabjuk, és vettem egy kis felvágottat is, szalámi még van itthon, úgyhogy csak csirkemásonkát vettem, ezt a csirkemásonkát szoktam venni, 320 forint, 10 dekás, ebből vettem kettő csomaggal, a gyerekeknek egy virslit, baromfi virsli, 240 gram, 330 forint, magamnak egy magnéziumot, 10 darabos és 370 forint itt van, ez a pénztárnál található. Vettem egy szendvicskrémet, 200 grammos, 500 forint, szerintem ez lesz az, ez fokhagymás petrezselymes, olyan régen ettem már ilyen vajkrémet, illetve volt egy másik fajta a magyaros, de én azt nem szeretem, úgyhogy ezt vettem. Jött még haza egy gyöngyike, egy gyöngyhagyma, 320 grammos, és 400 forintba kerül, valamint vettem egy akciós szalonnát, hol van? Itt van, itt a szalonna, nem tudom hány akciós címke volt már rajta, de meg is mondom nektek, hogy mennyiről volt leakciózva. Ez 28 deka, és 685 helyett volt 340 forint. Úgyhogy szerintem jó lesz bármilyen ételben. Mondjuk mostanában nem eszek szalonnát, de hát a párom ő igen. Úgyhogy ezt arra gondoltam, Vivien ő nem fánkot kapott, hanem kapott egy ilyen maoamot. Ez 400 forintba került, illetve a zöldségesben nem volt banán, és mindenképp szerettem volna holnap reggelre zabot enni banánnal. Úgyhogy azért vettem két kis banánt, 222 forint volt ez a két banán, illetve, mert hogy 700 forint volt kilója, valamint megint vettem egy olcsó margarint, mert hogyha van és akciós, én mindig veszek egyet, 350 forint, ez a fél kilós. Úgyhogy ennyi a mai kis bevásárlás, mindjárt elpakolok és megmutatom nektek a hűtőt. Remélem semmit nem hagytam ki. Dehogy nem, szerintem nem mondtam a nutellát, és nem is tudom, hogy miért hagytam ki. Nutella utánzat, hozzáteszem, 750 grammos és 1400 forint természetesen a... Na, ne veszek egyetek a gyerekeknek. Elpakoltam, úgyhogy megmutatom nektek a hűtőt. Hát így néz ki, haladjunk fentről lefele, volt még itthon egy tej, tojás is, ha nem vettem. Itt van, amiket vettem most, és még volt ilyen szalámi, meg itt is. Ide kerültek a tejszelet, ilyesmi. Hát látjátok, hogy az olcsó margarinból betárasztam, vettem, és még volt itthon kettő. Ebben van még egy nagyon kis szelet feta. Ez a tepertőkrém a CBA-ból, nagyon finom, én is megkóstoltam. Itt volt még egy nagy tejföl, egy nagy vödrös natúrjoghurt, de ez csak félig van. Itt a krémjoghurt, van még májas sajtok, és itt vannak alul az új savanyúságok, vannak kompótok,
Ide bekerült az olíva, uborka, és hát a zöldség, gyümölcs most nagyon-nagyon tetszik. Ezen kívül még van, ott van még az asztalon, és akkor ide bekerült az eper. Valószínű, ezt fogják ma megenni a gyerekek, ha hazajöttek az oviból, mert ugye ez hamarabb is somlik, meg imádják. És akkor hát itt látjátok, hogy többféle alma van még itthon, azt azért nem vettem, ide került a két banánom, ez az enyém. De ha persze akarja valamelyik enni, ehet belőle, mert mindig úgy szokták, hogy amit én eszek, azt megkívánják. Narancsok, mandarinok, többféle alma, zöld, piros. És akkor jövünk a zöldségeshez, ahova bekerült igazából minden, mert itt konkrétan semmi nem volt a fokhagymán kívül, meg egy lila hagymán kívül, tehát amit itt láttok, azt mindet most vettem, ma már nem is tudtam zöldséget enni, és idegesített, úgyhogy most ez jó pár napig elég lesz nekünk. Ott van hátul a karfiol, az uborka, a kápia, paprika, a petrezselyem az szépen megy a fagyasztóba, a salátát azt ma mindenképpen elkezdjük enni, még ha nem is esszük meg ma, de akkor holnapig, és itt vannak a finomságok. Mostanában kidobtunk egy csomó lejárt szószt, nem ettük, úgyhogy ez most nagyon üresnek tűnik itt, tehát ennyi van csak. Itt van még egy kis bor, még hát egy jó hónapja bontottuk meg, na ha megkívánjuk, ott lesz mustár, ketchup, mustár, ott is ketchupok. Mutatom nektek a fagyasztót, induljunk fentről. Hát itt most őrületes káosz van. Ez még a múltkori csirkeszány, ezt hétvégén fogom megcsinálni. Itt van egy ilyen brokkolis étel, ami megmaradt, lefagyasztottam, ilyen mencsvár, májgombóc petét. Ide bekerült a hurka, van egy kis kolbász lefagyasztva, ide most bekerültek a csirkemellek, négy részre szedtem. Vannak. Van csontos húsom, sok-sok békön lefagyasztva, békön, ez lazánya, vörös lencse lazánya lefagyasztva, békön, és van még, azt hiszem, hogy ez tarja. Na, hát ide bekerültek a kenyerek, de ezen kívül van még toroskáposzta, ilyen megmaradt, sajtdarabok vannak, zappogácsa lefagyasztva. Hát itt még mindig van muffin, meg ilyen savanyú krumpli alaplé, ezt most már meg kéne csinálni hétvégén, nem tudom, hogy jó-e még. És az utolsóba is raktam kenyeret, mert hogy nem tudtam hova rakni. És van még itt harud, fagyasztott zöldség, zellerszár, petrezselyem zöld, de már nem sok volt, azért ugye vettem. Kenyér, kábimbó, kapor, vegyes ilyen zöldség, karfiol, brokkoli mix, meg az erdei gyümölcs. Itt van a mini spice, itt semmi extra nincs, rengeteg cukor, és itt is vannak még savanyúságok, amik nincsenek felbontva, uborkák, kukorica, konzerv, zab, stb. Halacska. Itt pedig semmi extra nincs, sör, olaj, ecet, szőlt. Képzeljétek el, most hétvégén párom elment az Oceanbe, 23 ezer forintot költött, viszont fel akartam menni videóra, és azt mondta, hogy nem, és nem adja oda a blokkot sem, mert nőnapra vásárolt. Szóval ami ebből a 23 ezerből igazából élelmiszer volt, az olyan 10 ezer forint, és ebbe drágább chipsek voltak, amiket magának is vett. A Pringles-t vett, a gyerekeknek azt a finom kukit vette, nem tudom hány ilyen Master Crockot vett, illetve virágokat vett, majd megmutatom nektek, ott vannak az ablakba, illetve Viviennek, nekem és anyósomnak nőnapra ajándékot, úgyhogy meg sört vett. 4-5 sört, úgyhogy én igazából úgy voltam vele, hogy akkor nem is tudom ezt felvenni videóra, mert akkor blog sincs, meg dugdosta itt a dolgokat, szóval volt ezen kívül még egy vásárlás, de ilyen érdemi dolog nem volt benne. Ez az egyik, amit vett. Azt hiszem ez a krókusz. Akkor vett egy tulipánhagymát, egy ilyen kis sárga virágot. Kicsit meg van folyva a sminkem, mikor elérzékenyültem, akkor valószínű, hogy elkenődött. Na ez van, így zárom le ezt a videót, ugyanis most kedd délután van már, és én ezt szerdán ki akarom lakni. És természetesen, ha lesz még boltozás, azt veszem föl, és következő héten láthatjátok. Ezt a videót előrébb hozom. Más videó ment volna ki holnap, azaz most, mikor nézitek. Köszönöm szépen, hogyha megnéztétek a videómat. Dobjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornámra.
Úgyhogy ennyi voltam mára. További szép napot kívánok nektek. Sziasztok!